Cicukám, életem meg tudod csinálni. Hát ott van rajta GPS. GPS. Tudod, kicsi kezeddel beütöd, megkeresed, de akkor intézd el, jó? Puszika, szia. Még jó, hogy elintézed el, végre én fizettem a számláidat, vagy mi? Érted? Hallod? Hát ez frankon nem érti. Ági, hát ki ez te? Mintha az utángyártott olyan lenne, mint az eredeti. Hát elmondom neki értetően, világosan, hogy ott a hídon a baloldali nyereg. Erre ő mit csinál? Néz rám bambán, mint ha nem is tudom, lovakat tenyésztenék. Komolyan, hallod? Hát mindez szétpattan az agyam tőle. És ő mit csinál egész nap? Na mit? Páváskodik a plázában, meg megy a shopping. A táskák, a karkötők, meg a kiegészítők. Léci! Na, ezt imádni fogják. Ha! Látod, milyen csini vagy, gyönyörűségem? Ennyi? Ettől besíröcsém mind az 1200 nyálcsorgatott tróger. Azt tuti. Megosztás. Kész. Szupi. Ja, és hagyd ne mondjam, hogy este mi van, megy a hiszti megint. Nézd meg, hát totál ki vagyok, szétpattanok, komolyan. De szerintem hanyagolom ezt az Ágit a búzsba, komolyan mondom. Hát kell ez nekem? Sírás, rívás, meg... Ennyit Tibiről. Ha te is jól ismered az okostelefonok világát, jelentkezz a Samsung nagykövet programjára, ahol kipróbálhatod a legújabb technológiákat. Regisztrálj a mobileresponse.samsung.hu oldalon szeptember 30-ig. Ezt tudod, hogy szeretlek, imádlak. Igen. Hát én vagyok a te élő GPS-eten, ne viccelj. Persze.